Az iszlám állam katonái harcolnak egy észak-szíriai, javarészt kurdok lakta település mellett. Támadásuk csak egy a nemzetközi közösséget nyugtalanító akciók közül. Külföldi, sok esetben Európából és Észak-Amerikából érkező tagjaik pedig kezdenek súlyos biztonsági problémát jelenteni a nyugati országoknak. Az ENSZ biztonsági tanácsának múlt éjjeli ülésén elfogadott határozat világszerte felszólítja az államokat, hogy az iszlám államhoz való csatlakozást nyilvánítsák súlyos bűncselekménynek. Serbia, one of the co-sponsors, welcomes the adoption of the resolution on foreign terrorist fighters that we are convinced will go a long way in addressing terrorism in all its forms. Az ENSZ ülésen résztvevő Ivica Dacic szerb külügyminiszter emellett a szomszédos államokkal is fokozni kívánja a terrorellenes együttműködést. Mint mondja, Szerbia már a 90-es években megtapasztalta a terrorizmus bizonyos formáit. The financing of terrorism have long been sanctioned and the criminal code is now being amended to provide for harsh prison punishment of foreign fighters, their recruiters and financiers. Közben folytatódtak az iszlám állam elleni amerikai légicsapások Szíriában, immár Szaúd-Arábia és az Egyesült Arab Emírségek részvételével. Ezúttal olajfinomítókat is bombáztak, mivel az olajipar jelenti az iszlám állam fő bevételi forrását.